Kék kocsink lesz? Kék kocsink lesz? Milyen színű legyen? Milyen színű legyen? Lehet ilyen racsacsíkos. Ó, ez a piros, igen. Piros? Jó. Ja. Tudom, hogy az volt a NES. Várjál. A Várunk. játék neve... Backseat Drivers. Backseat Drivers, akkor megnézzük. Aztán, hogyha netán úgy van, akkor rávesszük magunkat, akkor majd mehet még valami. Hát én szerintem most eladom a lelkemet az ördögnek, nézd meg a Discordot, mit ír. Ajjaj. Mi van ott? Na. Activity-nél, majd mindjárt. Ja, várjál, nem persze, ezt hogyha mehet. Jaj, ugye Zoli nem az, amire gondol. Ne, Isten bizony nem Fortnite-ot fog. Ej, attól Mire félek én is. Mire gondoltál egyébként? Kódra. Mely Nem, Valorant? az lent van egyébként. Mondom, HC-t azt szeretem. Gekko, elindítod amúgy a játékot? Hát arra vártam, hogy mondja, hogy mehetünk, az előbb még azt mondtad, hogy várjál. Left mouse interact, right mouse detach, V-peak. Kukucs, switch, aha, push to talk, meg ilyesmi. Aha, ez most nincsen push to talk, nem kell. Nettó buzis. Na figyelj, én nem látok ki. Úgyhogy ez innentől kezdve te jössz. Várjál. Elmagyarázzál nekem ott, úgyis szóba beszéljük meg. Aha, így van sebességben. Na, Gekko, figyelj! Jó. Menj előre, előre. Jó. Menj előre, nagyon jó. Menj nyugodtan, lejtő előtted. Kicsi 30 fok, 30 fok. Lassíts, lassíts. Jó, balra, tekered szépen lassan a kormányt. Azaz, nagyon jó. Nagyon jó, várjál, jön egy köcsög, mehetsz. Menjél. Jó, várjál, jobbra, tekerd jobbra. 90. Kinézünk gyorsan. Várj, de, vissza! Tolas! Vissza, mert a Hondát megtoljuk, vagy mi ez, Toyota? Na, oké, előre, mehetsz előre. Előre? Előre, igen. Úgy, menjél, és tekered a kormányt jobbra. Jó. 180 jobbra lesz. Most Jó. vagyunk 90-ben, még jobbra mehet. Lassan, mit csinál? Te kiment a furgonba! Várjál már, bazzeg, megfagytam! Bazzeg, Megfagytál! megfagyt a kapcsolatba a fűtést! Jó, oké, nagyon jó. Mehet a világrekord speedben. Fán volt ez a train. Aha, nagyon jó volt, Zolikám. Na, tolass már! Tolass. Tolatok. Jó, oké, mehetsz. Jobbra tekered. Viszed, Igen, azon mennyire? előre, Ennyire? mehetsz. Igen, jó, oké, egyenes. Mehetsz, előttünk 10 méterre fekvőrendőr. Figyelj, Jó, most nem fekvőrendőr. Hopp. Oké, jobbra tekered. Kiesett a kormány! Farag vissza! Jaj, te Jó, Alonso. mehet jobbra. Oké, egyenesre teheted. Oké, jobbra egy kicsit. Na várjál, jobbra. Oké, egyenes, már mehet egyenesbe. Úgy. És szólok, mikor tekered a kormányt. Menjél, bara. Úgy. Oké, jobbra, tekered, nagyon tekered. Azaz, úgy, de túl tekerted, nem baj, oké. Jó. Mama, figyelj már, adj már egy kis cointot. Cointot? Cointot, adjál már cointot. Dobd már ide. Hogy kell dobni? Úgy. Úgy. Jó, oké, várjál. Kussolj már el. Várok. Várjál, buzi virág, mert ez így nem jó. Hol az ablaktekerő? Mama! Ja, itt van! Tedd már föl! Na. Nem működik, mama, az ablaktörlő, lapát. Meg az a... Hogy nem megy az. Bassza meg a ló. Jó, oké. Kicsit tolass visszább. Tolassak. Ja. Úgy tolass, és tekerd egy kicsikét visszább a kormányt, úgyhogy egyenesbe Merre állj. vissza? Hát merre, bazd meg, hát jobbra. Hát én nem látom. Úgy, jó, egyenes, előre, lassan. Lassan mehetsz előre. Menjél még mehetsz. Még menjél, még, jó, fake. Oké.
Basz meg az a játék, bassza fog, geci! Hagyd már maga még egyet, mert elnyert a gép. Mi a izé? Elküldtek Nem az ablak- Max-ról, mi történt? Azaz. Kösz mama. Várjál, megpróbáljuk még egyszer. Kicsit menj már még előrébb. Én Jó. látom. Jó. Megvan? Sikerült? Jó, bent van, egy coin megvan, mehetünk előre. Oké, mama. Nem kell csumagázon, de menjet előre, mehet nyugodtan. Oké. És jobbra tekeri a kormányt. Azaz. Most? Aha, mehet le. Lefulladtunk. Vége, Na, bazd meg. lefulladt. Ennyi, kész, meghalt a izé. Te jössz? Ja, én jövök? Na várjál. Igen. Oké. EQ, és akkor itt tudunk leanelni. Aha. Már hogy mi a fasznak. Jó. Én AD-vel tudok jobbra-balra. Hely, nekem nincs váltom, bazd meg. Mi a fasz? Hát rakd már be a váltókart, ott van a lábadnál. Ja, látom, itt van. Na, oké. Na, igen. Na, Várjál. akkor jobbra fogunk menni. De mint valami izé, geci. Várjál. Adok ablaktörlőt. Nye! Kösz. Itt van még egy. Itt a coin. Fogjad, nesze fiam. Jó. Fogjad, Jó. jött a rohadjál meg. Számba nögtem a tüzét! Kedd már ki, fiam! Mit csinálsz? Ki? Az Isten megáldotta azt a rohadt fajtádat. Mit csinálsz? Na, akkor megyünk, jó? Várjál. Ja, és izével kell tekerni. Aha. Jó. Igen, egérre tudsz tekerni, vagy jobbra. Na, megyünk egy egyenes, ne hátra! Várjál! Oké. Várjál. Megyél. Eve. Jobbra! Jobbra! Azaz, nagyon jó vagy. Jó vagy, baba. Nagyon jó vagy. Oké. Egyenes! Jó. Enyhén balra egy kicsit. Azaz, nagyon jó vagy. Menj nyugodtan, lejtőn vagyunk. Nagyon fasza. Jó. Várjál Kicsi most. fék. Kicsi guríthatod nyugodtan. Igen. Gurítsad. Mehet a jobbra szedés, jobbra. Nagyon jó. Gáz mehet. Hadd szóljon. Kezdheted egy... Hát még ne kezd egyenesíteni, csak genj előre. Várjál. Mennyi? Mi történt? Miért álltunk meg? Leesett a gázpedál, azért nem megy! Hol a gázpedál? Itt van. Megvan. Jaj, add már vissza. Jobbra! Jó. Oké, egyenes. Nagyon baba. Mehetünk Levetted a egyenesen. gázpedált, ez komoly. Nem, leesik. Nagyon jó. Jobbra! Neki vagyunk! Mindegy, az Afirának úgyis mindegy, tolasz. Jó, balra majd. Most. Csutka balos. Mindegy. Mama! Nézzel jobbra, mama! Tegyél már vissza! Csoró! Mi van? Dika! Szopó állat, gyere ide! Nem látok lófasz se. Mi van veled, fiam? Mi van? Hát dobd már fel egy ülésre. Kurva életben. De hogy a faszomban, Jó. Oké. hülye Ne gyerek. párásodtunk, baba. Köszi az egységet, csak akkor is. Pá. Nem látok semmit, nem párásodtunk, baba. Izét adnak tőled, kapcsoljál már. Várjál! Add már egy ablaktörlőt, he! Nem Mi kell. az a vizénél? Műszerfalon kell állítani. De én ilyen Valódat vagánymama van vagyok. kettő pont. Azt a mi a... Na jó, ez jó zene volt, azt inkább vagyok faszomban. De várjál. De mi nem látok ki, bazd meg. Ez mi a Jó, faszom? kezd kipárásodni, jó, nyugi. Rüki, jobbra teker. Jó. Ja, hogy megy az ablaktörő, csak nem basztál semmit. Pörkölj már egy kis fűtés, mert nem látok semmit. Várjál, bassz meg. Csutkára tekert föl, hadd szóljon. De az erősségét is. Azaz! De várjál már, de ez mindig nem jó, bassz meg. Akkor klímát dobjál neki, nem tudom. Várjál, bassz meg. Már. Geci. Várjál. Nem látok semmit.
Nem köz nekünk, he. Mi? Ja, nem is volt párás, bazdmeg, csak világított a hülye lámpa. Kurva szádat. Kicsit előre jobbra, kicsit előre jobbra. Jó. Jó, balra szed! Szed. Á, nem jó, akkor kicsit nő ki. Á, nem, megint a pofámban lőtted ezt a szart! De nem én voltam, rohadján. Lava, cseréljük már kocsit, bazdmeg, kiköpi a kazit. Szóval kicsit hátra jobbra. Várjál. Jó, fék! Balra szed, jobbra előre, vagy balra előre. Nagyon baba. És most jobbra szed. Jó, fék. Rüki, balra kormányoz. Jó, állj! Jobbra szed, előre. Most kezdünk párásodni, bazd meg! Jaj! Várjál, főtüzellek! Nem jó, még jobban bepárásodott, klíma kell neki. Jaj, hova mész? Hát klíma kell neki, nem jó. Nem jó, nem jó. Jó, kezd tisztulni a képernyő. Jó lesz, oké, lekapcsolhatod. Visszaülj a középre. Hát de megfagytam, bazd meg! Baba! Jó! Oké, kapcsold lejjebb, hogy be tudjak ülni középre. Nagyon jó, na. Hátra és balra tekered. Jó. Hát a faszom ebben, szeretek ki a számú. Állj! Jobbra előre. Jó. Mehetsz. Csuba jobbra. Ja, jobbra megyünk, jó. Jobbra megyünk. Jó. Állj! Bekoccoltuk, kaszál az eleje, balra, hátra. Jó, állj! Jobbra előre. Y-ozunk, rutinozunk. Lehet benne ütni gyereket, akkor leszedem. Nem lehet benne ütni, csak vissza tud rakni a székre néha. Szóval egyenesen megyünk. Nagyon jó, hát a csuma! Nem jó, de balra, jobbra. Jobbra sok. Jó. És most egy balos. Kelleni fog valami. Nem annyira. Jó, oké, beparkoltunk, akkor állj. Várjál, jobbra. Bevednék jobbra Rükibe. Nem, balra Rüki. Vagy balra, igen. Azaz, jó, állj! Egyenest előre. Majd balra, most. Jó, állj! Egy kicsit visszám majd. Adj már hátra egy tiket. Megvan. Jó. Oké, mehetünk. Mehetünk is. Balra előre. Megoldottam. Balra. Nagyon jó. Még balra. Csuma balra. Nagyon baba. Jó. Szedd ki egyenesbe. Mehetünk előre. Hülye lámpa! Jó. Ja, lefulladtunk. Csere jön. Ide látom, hogy lefulladtunk, csere jön! Ja. Jó. Oké. Akkor figyelj ide. Na. Mehetünk. Neked akkor nem büdös kölök. Na, előre mehetünk. Előre? Mehetsz előre, igen. Látod a kormányomat? Láttam. Jó, Úgy megyünk mehetünk, szépen nyugodtan. Balra kezdheted lassan tekerni. Megkibom a számból! Hülye gyerek! Skibidi toilet megtámadott. Oké, mehetünk, azaz, egyenesítheted, azaz, nagyon jó vagy. Oké, előre még, és jobbra kezded lassan tekerni, igen. Szépen nyugodtan, azaz. Oké, marad a jobbos. Olyan furcsa dolgok történnek. Oké, egyenes, várj, jó, mehetsz. Kicsit balra szedd már ki, kicsit balra, kicsit nagy gáz. Oké, és akkor mehetsz. És szeded jobbra, lassítasz, jobbra, mama, ez az. Várjál, kimegyünk mindjárt a falnak. Jó, kicsit hátra. Jó, várj, iszok egyet addig.
Előre, mama, bassza meg, hát összetöri a cunukit. Hát hátra megyünk egyébként. Jó, oké, és jobbra tekered, jobbra. Vigyázz, mert itt amúgy van egy egy ilyen, jó, egyenesbe. Mama, vedd ki a számba, csak kibaszott kazettát! A bakelit lemez dob már vissza. Oké, csak egyenes. Jó, jobbra egy kicsit. Várj, fölkapcsolt a lámpa. Oké, lekapcsoltam. Tedd ki, kicsit jobbra tekerd, jobbra. Jobbra, úgy, és mehetsz előre. Oké, egyenes. Jó, kicsit balra kanyarodj. Kicsit balra, azaz. Várjál. Előtte kivettük, fiam. Hát mama, mondtam, hogy rakja egyenesbe. Ez Hát pofáz. balra áll a kormány, így is. Jó, tolassunk egy kicsit hátra. Jó. Úgy, jó, és akkor most egyenesítsük ki a kormányt, mama. Egy nagyon pici balra mozgást a kormányon ne végzünk, és akkor megyünk előre. Nagyon jó. Szuper. Mama, kiborultam, mint a Billy! Segíts! Ne mutogass, fogjál meg! Mama, hát meg az ablaktörlő is fejzé, kiesett minden, bassza meg! Baj van. Jó. Mi a baj? Baj van, oké. Mama, tessék tekerni úgy, hogy ne menjünk a mögöttünk lévő autónak Na, szóval akkor. Kicsi mozgás hátrafelé, közben a kormányt tekerjük szépen ki egyenesbe. Tehát balra teker a kormányt, teljesen balra. Oké. Úgy, jó, fék. Jó. Oké, és akkor most jobbra tekerjük, mama, a kormányt. Jó. Úgy, és mehetsz. Lassan, jó, és egyenesíts. Látom a izét, látom a... Azaz, és kicsit balra. Oké, kikerültük, oké, mehet vissza egyenesbe, és jobb kanyart fogunk venni, mama. Jobbra kanyarodunk. Oké, mehetsz jobbra, Oké, lejtő, mama, 30 fok lejtő, egyenesíts ki azt a kormányt, azaz. Mehetsz, nyilgáz, mehetsz. Megy! Jó, oké, várj, oké, valami... Ja, magas, nagy fekvőrendőr előttünk, mama. Akkora, mint a buksi. Jó, átmész rajta. Au. Jó, és akkor jobbra. Nagyon várjál, kicsit balra visszaszedjük. Látok számokat. Így van. 45-25. Jó, várjál. Majd már egy ablaktő, vagy nem is kő itt van. Mama, vedd már ki a protkódot, útban van. Várjon, mama, kicsit tolasson már hátra, mert nem érem el a terminált. Csak visszatakom a váltót. Jó, mehet, mama, mehet még, mehet. Stop. Mennyi volt? 45-25. Jó, oké, mehetünk előre. Várj, időre megy, mennyi, nyilgáz! Felborulunk, mama, mit csinál? Bassza meg a kutya. Jó, várja. Hát akkor a nyomatékon... Ki a számba, szét! Azt a mindent, jó. Akkor a nyomaték van benne, a startnál elcsavarodottam az alvázban. Na jó, oké. Akkor visszamegyünk, mama, a terminálhoz, kicsikét egyenesítsük ki azt a kormányt. Jó, oké, most egyenesen hátra, csak egyenesen. Jó, várj, gyors! Te! Hát a Haribo gyártotta a katalizátort, vagy mi az Isten van? Azt a mindenit, jó, mehet. Eddig kell menjek. Várjál, mama, szedj egy kicsit előre, és szedj egy kicsikét balra a kormányt majd. Kicsit előre, kicsit balra, jó, oké. Úgy, és akkor most megyünk hátrafelé majd. Jó. Jó, és egy kicsikét lowrider. Jó, most egyenes, és akkor vissza. 45-25 volt, ugye? Állj! Túlvett, mama! Előre! Előre. Jó, állj, de vissza egy kicsit, vissza. Ezzeg! Körülök Jó, állj! színűségójává! Állj, jó. Hát a reflexek már nem olyanok ebben a kódban. Mehetsz, start, gáz. Oké, gáz. Jó, és utána nyomsz egy jobbost. Úgy, most!
Éj, mama, azt a mindent, te vegyem el ki a csöcsit a szemem így közül! Mama! Hát, lógtak azok a csopfat csöcsök. Jó, visszakerültünk ide, várjál, várjál. Mama, itt a kormány, bassza meg. A váltó is, Mizu, adjál már egy izét. Ja, nem kell, itt van. Nem kell semmi. Végre az index kapcsolat. Mama, cserélje már ki a bakelit lemezt a izéből, mert ez már nem jó. Hol? Anyád! Adj már egy bakelitet! Nesze. És kirakott rosszul, várjál. Kicsit, mama, menjen már egy kicsikét, húzza már hátra jobbra fele. Hátra jobbra? Hátra jobbra, igen. Jó. Most meg előre jobbra. Meddig megyünk még? Nem jó, menjél előre, menjél. Egyenesítsük ki utána, és akkor izé. Forduljunk rá. Jobbra, azaz. Oh, kiesett a váltó! Eddig. Jó, és menjünk vissza, jó? Röki? Lüki, azaz. Nyomja mama azt a Igen. kormányt, azaz. Jó, oké. Na, Bassz Ó, meg! csere volt. ja de várjál. Na, Itt tudunk izélni. igen, tudunk. Start! Mama, start! Nem megy! Nem jött már! Nyomom! De nem megy! Na! Csak Jó, megint mert. Jaj, mit csinál? Mama. megy. A faszom. Azt... Jó, vissza. Jó, vissza, oké. Megálltam. Jó, mehetsz, nyugi. Pont bekaptam, mama, vett ki a számból. A izét. A VHS le. Na, állj. Jött be. Nem tudom. Hol? Csá. Szia, Kepi, pont a legrosszabb kód, de hello. Várj. Most egy kicsit jobbra előre. Mire jöttél? Jobbra előre. Előre, Jobbra előre. Úgy, lassan. Jó, állj. Hát jó. Jó. Na, figyelj, mama. Az a lényeg, hogy beütöm a kódot, mondom start, akkor start, jó? Már pörgetem, túráztatom. Mehet! Úgy, fék, jobbra. Na. Toljad át! Beakadtok a csorompóba! Nem baj, majd átnyom. Visszanyomott. Kurva Ezt életben. Cseréljünk Cseréljünk amúgy? Próbáld meg, ja. Jó. Ja, én tudom megcserélni. Így. Na. Itt vagyunk. Visszaértünk. De kurva nehéz elmegyére sem venni, úgy. Amúgy igen. Gázom megy. Leesett a féket, csak szólok előre. Vegyük. Érzem. Na mennyit menjünk vissza, he? Sokat. Undorító, ha sokat mutatjuk úgy is. Kicsit balra szedjük ki azt a korrányt, de neki fog menni az oszlopoknak. Várjál! Valami történt. Nem megy le az egész! Mama! Elállítottad az ülést, a kis köcsög gyerek! A kurva szádat! Mit elműködt az öreg anyád ülését? Nem megmondtam, hogy nyúljál hozzá! Az ette volna meg a beledet. De még a kecsitartó is kiesett, hát mit csinálsz? Normális vagy. Adjál már! Várj, azt mondta, kicsit balra, ugye? Igen, kicsit balra kiszedjük a kormányt. Kicsit jobban balra. Nagyon jó, mehetünk hátra. Őket végigcsiszatoljuk az oldalt a kocsinak, nem baj. Kapcsold már a lámpát! Nem jó, neki vettük a számos utak. Balra előre egy kicsit. Jó? Mindjárt mondom, vegyél. Jó, jobbra kiszeded, és előre megyünk ugyanúgy. Jó, állj! Jó! Még mehetsz egy kicsit előre. Jó. Állj! És most egyenesen hátra. Nagyon jó. Állj! Meg még egy picit már. Állj! Jó, 45, 25, ugye? Várj! Ja! Azt hittem, már beírtam. Jó, Várjál. mindjárt beütöm. Rakd be sebességbe, Jó, túráztad. igen. De ne indulj el! Csak szólok, mikor indul. Jó, várja. Na vissza hátra. Sebesség.
Jó? Mehet! Kicsit balra. Nagyon jó. Jobbra szedd! Átjöttünk, jó. Add már vissza! Öreg anyátok, rajznétek az öt táját! Menj gyerek, látsz elsőre, bassz meg! Egyébként itt már én is átjöttem, mert csak fölborultunk abba a faszomba. Kicsit balra hátra. Balra! Jó, van, nyugi már! Nagyon jó. Jobbra csuma ki, előre. Jó. Ama itt fekvő rendőrök lesznek, de olyanok basszeg, mint a tankhárító. Jobb oldalt, bal oldalt. Rossz a kurva. Hopp. Jó, egyenesen szeded. Mehetünk. Ó! Azt a Ki lakik faszom! oda lett, kit rejt a víz? Ó! Nagyon jó. Balra, ne a fiátot megnyomjuk. Á, mindegy, megnyomtuk a fiátot. Kicsit hátra. Hátra, Nem megy! Ja, hátra! Vázzak, fölvetted a szemüvegedet. Hát, Balra, bazd! hátra, meg a hülye oszlop. Na, igen, kicsi, merre menjünk? Jobbra, hátra. Ja, hátra, jó. Hát az. Állj! Csuma balra, ki előre. Jó. Csutka balra, vigyázzunk a G-mercire. Nehogy meghúzzuk, nagyon jó. Egyenes. Majd megint balra, csuma ki balra. Jó. Jó, egyenesbe szedheted. Mehetünk, lejtő jön, 40 fokos lejtő. Itt az Ignác mindjárt lerohad. Meg nem tudjuk, hogy jöttünk föl. Balra. Nagyon jó, egyenes! Csutka gáz, hadd szóljon! Jaj, mama, ha megint hátra jöttél, menj már előre! Várj, kiesett a pedál! Hol a pedál? Bazzeg, képja! Lábadnál, visszadobom! Aztán ide jött hátra a pedál! Jó, előre löktük. Aztán hülye lámpa. Dobbá. Elő van valahol. Ja, itt van. Nincsen itt. Jó, igen. Jó, na figyelj, mama! Ez egy kurva precíz dolog. Várjál, mert kiadta a check engine-t, he! Ajjajjaj. Bazzeg, én láttam, hogy mind kell keresni. Kurva életben. Átlagos kelemföldi sofőr! Mama! Vedd ke számba! Úristen, gyerekek, na várjál! Várjál, állj! Egy felest előttem. Bazzeg, ezt én nem bírom. Hallod? És akkor most így... Tudod, most jön az a mém. He fucked up. Hát nagyjából, ebből he fucked up lesz. Na, oké, mama. Nem bírunk kimenni, mert a sok köcsög milliárdos nem tud kártyával fizetni. Úgyhogy shortcutolunk egyet, mit szólsz hozzá? Jó. Jó. Mama miért meg ott a ülésen egy Hát mert epilepsziás rohamot kapott, bazzeg, ennyi izétő. Ennyi vezetéstől, szegény. Szegény reumás. Hát. Engedd már el. Hopp, Na, megindulunk. szépen lassan balra tekered a kormányt. Balra, nem. Jó, teker. Vissza. Állj. Jó, jobbra tekered vissza. Lüki. Jobbra, Rüki. Úgy. Oké, állj. Oké, balra tekered balra teker, azaz. És előre nagyon lassan. Csak egy picit, hogy épp hogy meginduljon. Úgy, jó? Oké, egyenes. Állj. Álljunk meg, jó? Oké. Egyenes, mama, mehet. Egyenes, megy. Jó, nagyon jó, nagyon precíz, nagyon jó, mama. Nagyon... A legjobb, mama. Ez az. Kicsit szereteti balra talán. Nagyon, várjál, jobbra. Hát! Megint bekaptad, te hülye gyerek! Ki kéne cserélni már között, megint! Cseréljük ki! Nem kell, fúj! Hol a másik? Van 4 kazik! Nem, ja. Az. Jó, jobbra szedje mama egy kicsit. Jobbra, oké. Úgy, jobbra, az, indulj. És egyenes. Egyenes. Jó, kicsit még jobbra szedheti mama talán. Nagyon picit, oké. Jó. És egyenes, csak egyenes. Jó, Úgy. megyünk! Jó, nyílgáz előre, igaz, hogy átbukunk rajta, semmi baj. Jó! Mama, kiestem a székből, rak már vissza. Hát én meg a világból. Na, itt vagyok. Jó, Vissza. oké. Jó. Jó. Oké. Na, Na, előre. előre. Előre mehet. Kicsit Mehet. jobbra. Kicsit jobbra. Jobbra. Még. Még. Jó, oké, egyenes. Jó. Úgy mehetsz. Úgy, oké. Mehetsz előre, még nagyon jó. Kicsit balra.
Jó. Most leértünk, oké, balra, tökéletes, így nagyon jó. Jó, megyek. Nyugi. Jó, oké, mama, és akkor figyeljen ide, balra tekerje majd a kormányt. Jó, fölnyomja, Nyilv telepjáró. Na, mehetsz előre, Jó, megyek előre. Mehetsz nyilgázzon is amúgy. Kicsit jobbra. Úgy, jó. Oké, balra egy kicsit. Lassan, úgy. Nagyon jó, balra, úgy mehet. És nem látok ki, mama, mert fölálltunk a izére. Oké, jobbra tekerje a kormányt. Jobbra. Azaz, egyenes. Jó. Oké, mehet, és balra tekerje a kormányt. Csutka? Csutka. De kivettünk, meg nekem kiköpte ezt a szart. Szedd már ki a számból. Kösz. Fizettem. Jó, De megynek oké. neki, fiam. Hát a falnak bazd meg. Jó, Ja. tekered jobbra-hátra. És lassan. Jó, oké, nagyon jó. Állj! Balra, előre. Csutka bal. Azaz, oké, és egyenes. Szuper, oké, megyünk. Mama, van egy kibaszott rossz hírem. Na, hagyjad, fiacskám! Warride-olnunk kell, bassza meg. Na mama, próbáljuk meg. Nyilgáz előre. De várjál, bedobom a nyugtatót. Hát a szalaxot azt azért baba vegye elő, mert itt ez most nagyon durva lesz. Jó, megtörtént. Oké, Hadd szóljon! mehet a Warride, mehet, mama, gyerünk. Pak, szerelem, gyrosz, multivitamin, tak. Jó volt! Azaz! Nem veszed el! Elvette. Nem vettem el. Jó, nagy baj nincsen. Nincsen baj, megpróbáltuk. Így van, na akkor most instrumációkat kérek, hogy merre tekerek. Jó, tehát Mi a fasz, hogy nem megy? Ja, hát pedál! Add majd a pedált, hülye gyerek! VHS-kadetta van mama itt csak izé. Hol a faszomban? Ja, rajta ülök. Na, mama, dagadt seggivel. Látja? Na. Betekergesd az ablakot, hülye gyerek, aztán azt mondja, hogy merre megyek. Hadd szóljon! Mehet, csutka, és akkor jobbra főszeded. Jó! És balra vissza! Kapcsold le a lámpát! Nem bírom, mert immerzíven van ez a szar! A faszom ebben. Autóval le kell cseréljük. Hol a tökönben van a... Mindegy, fölrakom az ablaktekerőt kormánynak, hadd szóljon! Megy bele, bassz meg amúgy. Nem biztos. Megy, egyébként működik. Tényleg? Működik. Mi a fasz? Hopp, figyeld! Éj! Megrigyelte! Jaj, hülye. Jó, cseréljünk amúgy. Cserélj, nézzük meg, nézzük, hogy te mit tudsz vele okozni. Tudod a szisztémát, hadd szóljon! Mint egy pedált a főre. Mit mondtam? Takarodj, mindjárt ott vagyunk, nyugodjál le! Ezt a kozit rakd már be, baba! Nagyon udalmas! Dobja már! Kapd el! Kiültem előle. Jó. Na. De ez már volt, basszol! Ez nem lett ki a számból. Nehogy veszem ki a szádban. Elvedd a VHS De kazettával. valami másik. Add be a komcsizenét, de várjál! Várjál! Jaj, veled megint a számba. De nem rakja bele! Nem rakja bele! Nem rakja bele! Haló? NSC-be van, mi történik? Milyen alternatív világba kerültünk? Hello? Nem kell. Hello? Hello? Ez se kell. A pedál, hol a pedál, bazd meg? Add majd a Nem tudom pedált. átulni. Nincs itt. Rakd be ezt pedálnak. Már nem, ez a VHS kazettám. Ez is. Ez is. Mama, nem ülsz rajta? Valami instrukció. Nem ülök én rajta. Na, ott van jobb egyen. Jobb egyen? Hol? Ott a tegy be a kardinalagút mellett, én látom. Ott van egy coin, a coin mögött van. Konkrétan. De ez nem az, te Mama, hülye. nagyon rossz helyre nézel. Te hülye, az a bal egy, ahol nézel, őt a jobb egy. Ja, jobb egy, várja. Ja, megvan. Nyugi.
Nyugi, tisztában vagyok azzal, mi hol van. Nyugi, nyugi, semmi baj. Öj, jó. Na mama. Egyenes, aztán csutka gáz, hadd szóljon. Jó. Na mi van? Ha mondjuk, hogy elnyomnád a féket, mama, mert... Hát megmondtam már neked hülye büdös kölök. Na. Azaz, nagyon jó. Kicsit jobbra. Akkor nem, és balra szeded. Éja! Jaj, more. Már voltunk egyszer ma. Nem számít. Egyenes, egyenes. Várjál. Nagyon jó. Nagyon jó. Jó, lassan próbáld meg. Balra, balra szedjed. Kicsit, kicsit. Jó, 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 tartod az ívet. Nyomd a gáz, bele fogok zuhagni. Tartod az ívet, mama! Nyomad! Azaz! Állj! Ah! Állj! Van. Azt a kurva! Nagyon jó. Csak 20 perc volt. Csak 20 perc volt. Jobbra szedd be majd kicsit. Várjál. Mehetünk előre. Várjál kisfiam, mert vissza kell rakni nézét. Jobbra, jobbra. Nagyon jobbra. Oké, jó. Állj, egyenes, mehetünk. Állj! Kijött elég a paraszt! Hát ez nem fog ide elmenni. Tolassál vissza, mama. Van itt egy másik útvonal. Jó. Jó. Kapcsold már le a lámpát! Vakcsi vagy! Oké. Igen? Balra. Nem, várj, még mehetsz hátra. Jó, állj! Á, mindegy. Balra. Jó, balra egyenesen. Csutka bal. Jó? Jó, csak nem visszük el a Volvo-nak az elejét, mehetünk. Egyenesít, egyenesít. Egyenes, nem balra! Állj, vissza, tolat. Tolat balra kiteker, tolat. Jó, állj! Egyenes, előre. És a sikánba fogunk menni. Balra! Balra, még jók vagyunk. Jó, egyenes. Jobbra, csutka jobb. Yes, kormány, várjál! Oké, Hamilton. akkor állj, nem jó, mert már nem lesz jó. Izé, hátra balra. Még Ja. mehetsz nyugodtan. Oké, állj! Kiegyenesíted a kormányt és lassan előre indulsz. Előre! Hátra! Jó. És tekeredek jobbra. Ah! Jó. Jobbra, még mindig jobbra tekered a kormányt. Jó, egyenes! Kicsit balra még mehet. Jó, állj, egyenes. Na, mehetünk. Balra. Csutka bal. Kicsit vissza, egyenesen. Jó, mehetünk egyenes. Csutka bal. Mindegy akkor. Várjál meg, kiesett a izé. Tolat jobbra. Jó, állj! Balra szeded és egyenesen. Balra szeded! Ide a Volvo-nak nem számít. Hátra. Ennyi, az bírja, bazd meg, az jó autó. Jó, állj! Egyenes, előre. Kicsit jobbrább majd, azért. Kicsit jobbra, oké. Csutka bal! Mama, Igen. hát itt a vége. Ahogy látom, egybe ide. Jobb oldalt, vagy bal oldalt akarsz kivenni. Bal. Közforgalom. Jó, akkor menjünk bal oldalt. Állj! Jó, először szedd ki a szádból ezt a szart, majd adj egy coin. Jó. Ne! Fogjad. Álljál, le kell tekerni az ablakot, mama. Hát mi a faszom, én az izét rozsdás ablakot használod? Megmondtam már! Jó, megvan, mehetünk egyenesen! Jó! Telibe vert minket egy kamion, de nem baj. Nem baj, megvan! Cső PLKT, cső. Csőpölökötő. Hú, geci. De figyelj! Rendesen belízott a seggem. Hallod? Amúgy csak 7 respawnunk volt amúgy. 7 respawn és 38 perc. És
2-es átlagsebességgel mentünk. De ez amúgy fun game amúgy, nagyon fun game. Így van, ez így fán, hogyha... Aki így dobott minket a... Jó, hát srácok, megnézzük akkor ezt a demót, és akkor amúgy élveztem ezt a... Lehet, hogy ha kijön a játék, akkor lehet, hogy még visszatérünk rá. De ez tényleg amúgy ez vicces volt amúgy. Jaj. Azért beleraktuk.